süt, uram? Mit süt? Sütemény. És milyen sütemény? Cukrot. Amerikai. Krémet. Akkor mit süt maga? Hogy szívják? Amerikai krém. Így van. Jó, csak lassan, lassan. Ne. Nagyon ügyes maga. És hogy hívják magát? Mondja már meg. Kevin, kis Kevin Gelát. Igen, hol lakik? Láttam, hogy Mikor van a születésnapja magának? Ma. Ma. Oké. Jó munkát magának!